Jó estét kívánok, ez itt már a kiemelő. Idén a fagyok és a változó időjárás több kárt is okozott a termésekben, főleg a kajszibarackéban. Először erről számolunk be részletesen mai magazinunkban. Ismét megrendezésre kerül a nagy versmondás a költészet napja alkalmából a holnapi napon. Ezzel kapcsolatban láthatnak beszélgetést Csizmadia Ilonával, az esemény főszervezőjével. Végül megmutatjuk, milyen húsvéti locsolkodást szerveztek Kiskunhalason. Már is kezdünk! Ismét veszélyben a kajszibarac termés. A hetekben érkezett hidegfront, a nagy szél és az ezzel járó éjszakai fagy tönkreteheti a virágokat a gyümölcsfákon. Védekezni már nem igazán lehet. Nem állunk jól, már ami a barack termést illeti. Április van, de már többször mutattak mínuszokat a hőmérők. Vendégem a témában Kujáni László növényvédelmi szakmérnök. Jó napot kívánok! Már ébredezett a gyümölcs, amikor jöttek a fagyok. Mi történt? Hát januárban kezdődtek a problémák, nagy volt a fölmelegedés, 10 fok meleg volt, februárban már piros mimos volt a kajszi, már a mínusz nagy 10 fokok akkor károsították, körülbelül 2 hete volt egy nagyon erős mínusz, 1 hete úgy szintén mínusz 5 fok, ezek már elvitték a barackot, esetleg a fák hegyén lesz annyi, hogy meg tudjuk mutatni a gyerekeknek, hogy na kicsikém, ez a barack. Sajnos a barack 2018 óta nagyon-nagyon gyengén termett. Mutassunk meg egy rügyet, hogy hogyan is néz ki akkor, amikor elfagy a barack. Ugye, ahogy említette, már többször is mínusz fokok voltak, és hát ez kézenfoghatóan látszódik is. Igen, egyszerű, fölbontunk egy rügyet, és akkor már látszik, hogy szürke, barna, és főleg szürke, és hogyha hozzányúlunk a virághoz, itt szürke, már pörögnek le a megfagyott virágok. Sajnos ezzel már nem tudunk mit csinálni, ki kell várni a jövő évet, ha meghagyjuk az ültetvényt, ilyen tragikus fagyok után, majd jövőre hátha terem. Mekkora a kár? Itt közel 100%-os. Ez összegben mit jelent? Összegben? Hát olyan 5-6 millió forint hektáronként. Tehát akkor mondta, most már egyáltalán nem lehet védekezni. A gazdák miben bízhatnak, mi most a feladatuk a következő időszakban? Hát, hogy minél olcsóbban fönntartsák az ültetvényt, mert az ültetvényt akkor is fenn kell tartani, hogyha megfagyott. Tehát a különböző kártevők, különböző betegségek támadnak, meg kell védeni, nem szabad gyomosan hagyni, tehát költeni kell rá. Esetleg, ha van valamennyi barack maradt, akkor azt is meg kell védeni, hogy legyen egy kicsi. Kujáni Lászlónak köszönöm szépen, tehát, mint hallhatták, a gazdák nagy része lemondhat a bő barack termésről, így a tavalyhoz hasonlóan idén is kevesebb lesz ebből a gyümölcsből a polcokon, piacokon. Április 11-e a költészet napja. Kecskeméten nagy versmondással ünneplik meg ezt a napot holnap délután a főtéren. A Hérős Agóra Nonprofit Kft. És a Kecskeméti Dráma Pedagógiai Műhely 27. alkalommal rendezi meg a versmondók találkozóját, melyre kecskemét ifjú versmondóit várják. A költészet napjáról, illetve a nagy versmondásról a főszervezővel, Csizmadia Ilonával beszélgetett kolléganőnk. Holnapi napon nagy versmondásra várják Kecskemét fiataljait ide a Városházához. Milyen apropóból rendezték meg újra idén is a rendezvényt? A nagy versmondást a költészet napja alkalmából szervezzük most már 11. alkalommal. Költészet napja április 11-e. De ez a nap most még a tavaszi szünet napja, utolsó napja, ezért a tanítás első napján, 12-én délután várjuk a verseket kedvelő fiatalokat, iskolásokat és minden érdeklődő felnőttet erre az alkalomra ide a gyönyörűen fölújított Városháza elé. Ugye, mint a róna, hol születtem, lelkem útja tetteimben egyenes, ez a motto. Hogyan kapcsolódik ugye Petőfi Sándor is most az eseményhez? Petőfi Sándor születésének 200. évfordulóját ünnepeljük, és ebből az alkalomból egy olyan mottót választottunk, amelyet a költő itt Kecskeméten írt. Az Én című verséből választottuk az imént elhangzott sorokat, és ez nagyon jól tükrözi az ő hitvallását. Milyen versek szerepelnek majd a repertoárban?
Petőfi verseket választottunk, két csokorra lehet bontani. Vannak olyan versek, amelyeket egészen kicsik is jól tudnak értelmezni, mondani, játékos természetet idéző versek lesznek, és vannak olyan komolyabb, szintén a természethez kapcsolódó versek, mint a gólya vagy a felhők, amelyből részleteket fogunk majd mondani, és ezek pedig már egy olyanféle gondolattársítást tartalmaznak, amelyben a költő a költői eszközökkel, metaforákkal, hasonlatokkal már saját életét hasonlítja a gólyához, vagy pedig a felhőkhöz. A nagy versmondás már 11. alkalommal kerül megrendezésre. Mi a tapasztalat, miért jó, miért szeretik ezt a fiatalok? Nagyon fontos az, hogy a költészetre ráirányítsuk a figyelmet, és egy ilyen közös versmondás egy olyan közösségi élményt tud adni a résztvevőknek, amikor itt több százan is együtt mondjuk a verset, ami megerősíti őket abban, hogy igenis nagyon jó verseket olvasni, és azok a gondolatok, amit a költők megfogalmaznak, a bennünk is megfogalmazódnak azok az érzések, azok a gondolatok, esetleg bánat, öröm érzése, amit mondjuk mi nem tudunk úgy kifejezni, ahogy azt a költő leírja, de hogyha elolvassuk, akkor azt mondjuk, hogy igen, ez az, én is így gondolnám. Csak én nem tudom ilyen szépen leírni. Ezért a költőkhöz érdemes fordulnunk, hogyha akár terápiás céllal is, hogy olvassunk verseket, mert sok gondon át segített bennünket. És akkor foglaljuk össze, hogy holnap hová érkezzenek, hol várják majd őket, mikor, hánytól? A főtérre várjuk a versmondókat. Úgy időzítünk, hogy 2 órakor lesz a főpróba, akkor ez az 5+2 verset el fogjuk mondani. A plusz versek ugye a mottónak szánt versünk, illetve Pintér Lajos születésnapját, a 70. születésnapját szeretnénk úgy ünnepelni, hogy a tematikához illő versét elmondjuk, és amikor ez a főpróba megtörténik, akkor 2:30-kor kezdődik a nagy versmondás, lesz meglepetés vendégünk, a Korvin gyermekkar a Mátyás Király általános iskolából fog érkezni hozzánk, és ők is egy Petőfi megzenésített verset fognak együtt énekelni, majd remélhetőleg az egész közönséggel. Hagyományos húsvéti locsolkodást tartottak Kiskunhalason hétfőn. A Pásztortűz Egyesület minden évben így most is néptánccal, énekkel készült húsvétra. Az eseményen a közönséget is bevonták a közös játékba. Az igazi régi népszokásaink elevenednek meg itt Kiskunhalason, ezért is lehet ennyire népszerű a húsvéti locsolás. Az ének, a tánc, a zene, tehát a jókedv az, ami elárasztja most a várost. Na de hogy hogyan is zajlik egy hagyományos húsvéti locsolkodás, arról már vendégemmel, Végső Istvánnal, a Pásztor Tűzegyesület elnökével beszélgetünk. Jó napot kívánok! Mi is történik most pontosan itt a húsvéti kútnál? Boldog magyar húsvétot, 15 éve igyekszünk ezt a nagyon szép hagyományt megőrizni, ápolni és bemutatni itt Kiskunhalason. Voltunk már sokfelé, de végül is ez a húsvéti kút az, ami igazán bevált nekünk. Én azt gondolom, hogy látható itt a sok emberből, sok lányból, sok érdeklődőből, hogy nagyon érdekli az embereket a húsvéti hagyomány. Ez egy nagyon régi hagyománya, így gyakorlatilag a régi monarchiának a hagyományába maradt meg az itteni országokban az, hogy hogyan locsolkodnak az emberek. Ez egy ősi szokás, mondhatni pogány szokás, mégis vannak bibliai hátterei ennek az egész történetnek, és vannak kiskunhalasi hagyományai. Itt voltak már vasárnapi bálak is régebben, és hát a legények már akkor se feküdtek le, indultak el hajnalba vagy éjjel a határba, 112.000 kataszter holdas volt a régi halasi határ, úgyhogy körbe kellett járni, mentek a lányos házakhoz, mentek azokhoz a házakhoz, ahol lehetett udvarolni, vagy ahova készülöttek udvarolni. És most itt hogyan történik ez a húsvéti locsolás? Láttuk, meg hallottuk, hogy már az egyik leány már vizes is lett. Igen. Mindig úgy zajlik, hogy hagyományőrzőket kérünk föl, néptáncosokat kérünk föl. Ők most hoztak nekünk egy kis jó verbunkot, Szatmárit, de látjuk itt a háttérben már vonulnak a többi legények is, úgyhogy így zajlik. Le kell fogni mindig a lányt, hogy ne szaladjon el. A lányok mindig önként vállalják, de azért jobb egy kicsit tartóztatni őket ehhez az egész locsolkodáshoz.
Lesz itt játék is, ahová bele fogják vonni a közönséget milyen formában? Igen, mindig hoz nekünk itt a Kopcsek Tamás úr egy kis népi játékot, kis háttérinformáció, ilyen tojásos játékot hoz, hogy mindig így félreérthető is legyen a történet, lehet majd táncolni is természetesen, úgyhogy hát nagy a vidámság és nagy az öröm, kisütött ránk a nap, úgyhogy nagyon örülünk neki. És ezért nem is fognak megfázni a lányok ebben a jó időben, napsütésben. Végső Istvánnak köszönöm szépen, én egyvalamiben biztos vagyok, hogy itt Kiskunhalason húsvétkor, hát egy leány sem maradhat szárazon. Ahogy te sem! A híróra végén a nap legfontosabb híreit láthatják egy percben. Következzen az Esti Gyors. Nagy szombat húsvét ünnepének előnapja. Ennek apropóján több száz hívő vett részt a piaristák nagyszombati vigíliai szertartása, majd csatlakozott az utána tartott körmenethez. Idén sem maradt el a hagyományos locsolkodás Kecskeméten. A Tüzenvizen át egyes leglelkes tagjai révén tartottak hagyományos locsolkodást. Népszerű volt a felsősök és középiskolások körében a katonatelepi Petőfi emlékév irodalmi pályázata. A fiatal jelentkezők négy témakör közül választva nyújthatták be a kifejezetten színvonalasra sikerült műveiket. Az OTP Bankliga 26. fordulójában a Kecskeméti TA Puskás Akadémia vendége volt szombaton. A KT a szezon talán legjobb játékával szerezte meg a 3 pontot. Közel 200 traktoros vonult fel szombaton Jókapszálláson. Először rendezték meg a Magyar Kertben a húsvéti forgatag és traktoros versenyt. Kedves nézőink, hírórával holnap is várjuk Önöket este 7 órától. A híradóban a legfontosabb hírekkel, azt követően pedig a kiemelőben számos háttérinformációval és érdekességgel szolgálunk minden hétköznap. Köszönöm mai figyelmüket, legyen szép az estéjük, viszontlátásra!